ismét itt van a terefere. Szántai Márta vagyok, tápióságról jelentkezem, a terefere az egészségről csoport oldaláról, és Adrit ismét meghívtam egy kis tereferére, egy kis beszélgetésre. Kapusi Adrien Ausztriában él, Tirolban, és hát beszéljünk akkor most az ő esetéről, mert már érintőlegesen az előző beszélgetésben elmondta, hogy a lábát eltörte, és az operációra nem kerülhetett sor, mert szívkoszorú ér elzáródása volt. Adri, mesélnél nekünk erről az esetről? Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, neked pedig, Márti, köszönöm szépen a meghívást. Igen, beszélnék róla. Egy korábbi alkalommal arról már beszéltem, hogy váratlanul ért engem ez a lábtörés. Azért ez is elgondolkodtatott azon, hogy valami nem lehet rendben egyébként a csontrendszerem minőségével. Ugye 56 éves vagyok, és soha életemben nem volt eltörve semmi, tehát ezen a területen is tennivalóm van. Ezek szerint nem megy be annyi vitamin és zöldség és nyersanyag és egyéb olyan természetes anyag, ami segítené az én csontrendszeremet a további szilárdság megtartásában is. Na most nekieredtem ennek is, de fölötlött bennem az a dolog, hogy miután közel 2 hónapot a nappaliban fekvőkészben töltöttem, hogy akkor most mi lesz én velem, most akkor mikor tudok szívkoszorúért katéterezésre menni, hiszen egyelőre még azt se tudom belátni, hogy mikor fogok tudni lábra állni, nem hogy a kardiológiai klinikára tudjak eljutni, hogy ezt nekem valaki valahol megcsinálja. És akkor, hát ha már ezen így járattam a fejemet, akkor azon is elkezdtem gondolkodni, hogy hát miután a programunk segített már abban, hogy javult a látásom, idő előtt nagyon gyorsan 4-5 hét alatt szinte tudott a jobb oldali bokacsontom fölötti haránt csonttörésem összeforrani, és nem kellett még járógipszet sem használnom utána, akkor meg kellene keresnem a lehetőséget talán, hogy milyen megoldást tud ez nekem adni arra a szívkoszorú ér elzáródásra, ami miatt nekem nem végezték el, mert nem merték vállalni az altatásommal járó műtétet sem. Hát, hogy nem, információgyűjtögetésben voltam, és nézelődtem a közösségünk adatbázisaiban, és van nekünk egy nagyon-nagyon általam nagyra becsült és nagyon tisztelt közös ismerősünk, dr. Osváth Márta, akinek egy hanganyagára bukkantam egy információgyűjteményben, és hát legnagyobb meglepetésemre, ez már akkor szeptemberben volt, tehát egy hónapig kereskedtem, és nem találtam a megoldást. Meghallgattam ezt a hanganyagot, ami 19. szeptemberében Érsekújváron egy előadáson, egy rendezvényen került általa elmondásra, és hát a legnagyobb megrökönyödésemre ő is ugyanebbe a cipőbe járt, ugyanezeket az érzéseket élt át, mint én, és számára is ezt állapította meg a kezelőorvosa, hogy hát bizony katéterezésre kell mennie, mert ez így nem lesz jó, és miután az ő férje mellette 52 évesen ugyanilyen problémába halt meg éjszaka álmában, ő sem vette viccesre ezt a dolgot, és abban a pillanatban nyomára eredt annak, hogy hogyan tud ezen ő változtatni. Na most a magyar egészségügy rendszerében ismerjük, nagyon-nagyon soká és nehezen lehet időpontokat kapni egy-egy beavatkozás elvégzéséhez. Az ő esetében 4 hónappal későbbi időpontot jelöltek meg az elmondása alapján a katéterezés elvégzésére, és hát elmondta, hogy a programunk elemeit miként és hogyan használta. Na mondom, akkor ez nekem pont jó lesz. Szeptember van, nekem decemberbe kell visszamennem, nekem is pont 4 hónapon van, akkor én ezt le fogom képezni, amit őtőle itt most hallottam. És én is ugyanezt tettem, és hát a klinika nálunk nem megy véletlenre, 1 hetes EKG-t raktak rám, és aztán az adatai kiértékelése céljából december 15-ére kellett visszamenni, és hát a végén, mikor már az orvossal beszéltünk, és megcsinálta azokat a rutinvizsgálatokat, amit ilyenkor szokásos vérnyomás ellenőrzés, EKG, és megkérdeztem, hogy hát akkor doktor úr, beszéljünk arról, és mikor kell én nekem szívkatéterezésre mennem, hiszen nyáron nem műtöttek meg ez miatt, ugye tudjuk, és visszautasította a kórház a műtétet, és akkor az orvos rázta a fejét, hogy
Nem, magának semmilyen elzáródása nincs, magának nincs szükség katéterezésre. Hát Bravo, ez igen. hárította el bennem azt az Igen, aggályt, igen. hogy hát valami nagyon jó dolog birtokába kerültem. Igen, igen. Azon az előadáson én is ott voltam, Érsekújváron, én is hallottam a Svát Mártát, és Tényleg? ugye ott akasztják Ezt a nem tudtam. hóhért. Igen, nagyon sok ilyen rendezvényre el szoktunk menni, és mindig kapjuk az új információt, és már korábban is beszéltünk arról, hogy milyen jó közösségben vagyunk. Senki nem irigy a másikra, minden információt megosztunk, és ugye egy szervezet sem azon, illetve minden szervezet más, ezt akartam mondani, és muszáj, hogy megosztjuk egymással, hogy ki milyen módon jutott az egyensúlyára vissza, és mindig tanulunk belőle, és tényleg nagyon jó barátságok vannak. A múltkor beszéltél arról, hogy amikor hazajöttél, akkor édesapádat beoltották, és hogy neki is volt valami nagyon-nagyon komoly szív problémája. Jól emlékszem rá, ugye? Igen, Mondod? köszönöm szépen, erről is beszélek. Jó, rendben, erről is beszélek még. Igen, ez így volt. Apukám sajnos, biztos te is ismered, nagyon sok ember van úgy, hogy megrögzött orvos és gyógyszerhívő és gyógyszerfüggő, és őket sajnos semmi olyan dologról, ami újdonság számba megy, és megtörténik, mint technikai vagy bármilyen tudományos életbeli haladás, hát bizony nem nagyon lehet őket róla meggyőzni, mert nem nagyon hajlandóak nézőpontot váltani. Na most én apukám is bármilyen aranyos, 81 évet töltötte most ugye hétfői napon, hát ő is azok közé való, aki megrögzött orvos és gyógyszerfüggő, és ő ezért eldöntötte, hogy ha tetszik, ha nem, ő felveszi az oltást. És tavaly sor került 2 kínai oltás felvételre, és már az elsőnél kezdett megromlani az egészségi állapota, elkezdett szédülni, esni, kelni, udvaron, lakásba, a második felvételével szint ugyanúgy, és akkor szeptemberig jutott, és akkor felvette harmadikként a Pfizer oltást, és onnan lejtmenet az egészségi állapota lefelé. És odáig ment ez a dolog, hogy kezdett Covid tüneteket, sosem volt covidos, nem is lett beteg, kezdett teljes covidos tüneteket produkálni, köhögcsélni, egyre jobban, mintha tényleg meg lett volna fázva, és végül már arról panaszkodott, hogy tehát csak függőleges állapotban tud aludni, és fotelban, vízszintesen már nem kap levegőt, és mintha megfulladna. És hát december 2-án történt meg az, hogy az anyukám már nem tudott mit csinálni vele, kiültette a nappaliba, ő mellette aludt egy ágyon, vagyis hát feküdt, és őrizte, de megszúnyadt, mert hát kibír egész nap azért egész éjjel fönnmaradni, és hát 1:30 körül az apukám fölrátta, hogy most már légy szíves, hívd a mentőket, mert mindegy, hogy így fulladok meg, vagy benne a kórházba. És hát így is történt, bekerült, és ott állapították meg, hogy teljes mértékben levizesedett a tüdeje, de hogy minek következtében? Hát szívizomgyulladás következtében, ami soha, de soha nem volt az apukámnak problémája, soha nem volt szívproblémával rendelkező ember, és a kórházba kerülés előtt mi is tapasztaltuk, hogy ödémásodik a keze, lába, holott előtte soha ilyenre nem volt példa, és nem csak a tüdejére ment a víz, hanem a teljes test felületére és a végtagjaira is. Na most ott bent állítása szerint kapott olyan gyógyszert, ő így fogalmazott, hogy ez így volt, nem tudom, hogy elpárologtatták ezeket a bizonyos folyadékokat, és hát megállapították, hogy ugye a szívizomgyulladása van, és arra meg kiszedni kell dolgokat. Nem volt nehéz rájönni. Most kérdezhetné bárki, hogy honnan vesszük ezt, mert biztos már rosszabb volt az állapota. Nem. Tessék elfelejteni az álmodozásokat, tessék elővenni a Pfizer mellékhatásait, ott van közötte felsorolva, hogyha soha életében nem volt valakinek szívével problémája, a szívizom gyulladást a Pfizer injekció tud csinálni. Ennek volt köszönhető az apukám rohamos lejtmenetű romlása. Na most, ha akkor nem kerül be a kórházba, akkor már valószínűleg nincs közöttünk. Na most én karácsonykor mentem haza, a férjem 4-5 nappal korábban, ahogy ő a kórházból kijött rá 3-4 napra, és hát mondta, hogy hát valamit csináljunk, mert apád a nappaliba fekszik az ágyon, és azt mondja, mereven a plafont nézi, üveges tekintettel, nem nagyon kommunikál, nem is nagyon mocorog, itt nagyon nehéz január lesz, hogyha nem teszünk hozzá valamit. És abban a pillanatban vittük haza a mi programunkat, elkezdte
ilyen karácsony előtt 2 nappal ugye alkalmazni, ahogy én hazamentem és kezdtem neki adagolni, hát akkor már egy közepes nagyságrendel, tehát ott már nem egy-két aprósággal lehetett ezt megoldani, de már az első napon, másnap kelt, feküdt. Már nem feküdt egész nap, úgy, ahogy mondtam, hogy merev fekénydettel a plafont bámulva, hanem volt kedve fölkelni, és hát gyakorlatilag a 24. napot pedig már teljesen talpon tudta tölteni. Na most szerintem is az ő állapotában ez nagyon jó. És aztán viszont a programunk ő állítása szerint a kapott antibiotikummal picit összeveszett, amiről mi tudjuk, hogy ez nem történhet meg, hiszen semmivel szemben sem allergiát, sem keresztallergiát nem vált ki. Egész egyszerűen megítélésem szerint a programunk használatával gyorsult a regenerálódása, és én szerintem a gyógyszerek voltak sokak, csak hogy erre senki nem nézett rá. És folyamatosan kezdett ő ilyen szédüléses állapotokba kerülni, és hát május 1-ig ezt nem nézhettem tovább. Pici adagokban szedegette a készítményt, és május 1-én ide kihoztuk, és elkezdtem neki a nagyobb adagokkal a saját odafigyelésem mellett adagolni, és napról napra javult, gyerekek, az állapota. Ha hiszitek, ha nem, amikor ide kijött, nehezen forgott még a szájába is a nyelve, még a beszédje is nehezen volt érthető. Reggel felkelt, megkapta az első adagot, abban a pillanatban érthető volt a beszéde. Ahogy a nap ment, és ahogy ő fáradt, egyre rosszabbá vált a beszédkészsége, nyomon lehetett ezt követni, de minden nappal későbbre tolódott ez az állapot, hogy romlott a beszédkészsége. Első nap még 10-11 óra felé romlott le, már következő nap már csak 2 óra körül, következő nap már 4-5 óráig bírta, és gyakorlatilag estére fáradt el. És akkor azóta is adagolja ezt, és az anyukám saját maga mondja el, hogy fiam, ezt most én látom, hogy nagyon sokat javított az állapotán, újra tud jönni-menni, és egész nap furfarag kinn az udvaron, még ennek ellenére is, hogy nincsen egészen rendben, és jobban van, viszont ugye az orvosi rendszerben kellene most az ő állapotát kontrollálva visszaellenőrizni, hogy amit lehet, gyógyszert el lehessen tőle venni. Ez még nem történt meg. Úgyhogy most itt tartunk vele, de bizakodóak vagyunk, ezzel ezt szeretném volna mondani. Igen, hát egyébként tudjuk, hogy nagyon jó készítményeink vannak, és sejtszinten hat. Az a helyzet, hogy nem mindenki fogadja be az információt, és tudom, mert te is elmondod, hogy a saját édesapád nem nagyon akarja elfogadni. Ugye valósággal az embernek abban telik el az ideje, hogy meggyőzze a másikat, hogy jót akar, és semmi rosszat nem fog tenni, mert ezek a készítmények, ezek természetes alapanyagúak, és az a mellékhatása, hogy nincs mellékhatás. És minden igen. Más rossz gyógyszernek a mellékhatását is megpróbálja egy kicsit letompítani. És egyébként az a gyakorlat, hogy valóban a gyógyszereket lehet felezni, csökkenteni, csak hát nyilván ehhez ellenőrzés kell. Hát köszönöm szépen, Andri, hogy megosztottad. Hát ha már még az allergiánál tartunk, tehát hogy nem vált ki allergiát, akkor még egy saját esetemet talán hozzá tudom ehhez fűzni, hogy még az időnk engedi. Lehet? Igen, mondtad egyébként, hogy neked is volt allergiád valamilyen élelmiszerre, úgyhogy persze. Nekem 33 éves korom óta tej-cukor allergiám volt, ami azt jelentette a számomra, hogy én nagyon szeretem a tejet, csak büntetlenül nem ihatom meg. Ez azt jelenti, hogy 33 éves korom óta, ha megiszom, akkor nagyon erősen az epémnek megy, és ha iszok tejet, másnap reggel, másnap hajnalban reggel, amikor felkelek, olyan erős szorító fejfájással ébredek, hogy semmivel nem tudok tőle megszabadulni. Másrészt, ha megiszom a tejet, abban a pillanatban szelet csinál a gyomromba, és akkor a buborékok meg a szél az jön-megy a gyomromba, és olyan általános rossz közérzettel jár a számomra, ezért akármennyire is kívántam, de muszáj volt távol maradni tőle. És az utóbbi időben azt vettem észre, hogy
Hát én most úgy meginnék egy pohár tejet. Hát ugye szokták mondani, hogy amit az ember szervezete kíván, azt tegye meg. Csak hát ugye én tudtam, hogy nekem az ilyen következményekkel Nem jár, és szabadna. hát most mit is csináljak? Próbálkozzak el. Hát fogtam magam, sokadik alkalom, hogy eszembe jutott magamat rábeszélve, nem mondom, akkor most próbáljuk ki itt az ideje, hogy reagál a szervezetem a tejre. És képzeljétek el, semmilyen mellékhatása nem volt. Semmilyen. Mert hogy folyamatosan szeded a készítményeket. Igen. Mennyi ideje Sem szeded a fejfájás, sem gyomor panaszok, sem szelességet okozás, semmi. Tehát biztos, hogy nem ihatom természetesen határtalanul és nyakló nélkül, de most már meg tudom inni. Igen. És mennyi ideje szeded a készítményeket? Hát amikor ezt észrevettem, az egy olyan 1,5 év volt. 1,5 év. És azóta folyamatosan szeded. Kisebb-nagyobb bajoknál, egyébként én 7 éve ismerem ezeket a készítményeket, és én 7 éve szedem folyamatosan. Amikor valami nagyobb kibillenés van a szervezetbe, te 2. Én 2 éve. Én meg 7. Én meg 7, képzeld el. És még rá is kérdeztünk egy biológusunktól, hogy hozzá lehet-e szokni. Hozzá tudja szoktatni a szervezetet az ember, és azt mondta, hogy nem. De ezt magunk is észrevettük, amikor nagyobb kibillenés van, mert ugye azért ez nem csodaszer, tehát nyilván minket is elér az influenza, meg bármi, akkor mindig egy nagyobb dózis kell ahhoz, hogy kilábaljunk ebből a dologból. Tehát meg kell támogatni egy kicsit jobban a szervezetet, de az csak 1-2 napot vesz igénybe. Egyébként, ha ennyire szereted a tejet, nem próbáltad még a kecsketejet? Nem, mert azért a környékünkön itt most, azért ugye Tirolban leginkább 3,5 feles zsírtartalmú tökéletes tehéntejet lehet fogyasztani, ami odahaza egyrészt aranyárban fut, másrészt nem nagyon tudja megengedni az ember magának nap mint nap ezt a fajta nagyságrendet. Itt viszont ez az átlagos, és bár ugyan van itt nem messze meg több helyen is kecsketenyészet is, de erre még nem gondoltam. Biztos lehet venni, de kecskesajtot azt már igen, azt vettem többfélét, azt szoktunk is fogyasztani, de tejet még azért nem próbáltam ebbe igazat. Az a legjobban nem érzhető az emberi szervezet számára. Hasonlít az összetétele, mint a jó édesanyukánknak a teje. Tehát gyakorlatilag, és allergiára is jó egyébként, mindenféle, meg amit megeszik a kecske, az visszajön a tejből, tehát a parlagfűtől kezdve mindent megeszik. Úgyhogy én szívvel, és szóval szívesen mondom neked, hogy próbáld meg a tejet, mert hogyha ennyire tejfüggő vagy, próbálok. Akkor lehet, hogy igen, és nagyon egészséges. Mert nagyon szépen köszönöm megint ezt a kis tereferét, és aztán én is nagyon szívesen, hogyha meghívsz, akkor én is elmondok neked eseteket, és tanuljunk Nekem még van egy elmondandóm, de ezt lehet, hogy legközelebbre hagyjuk. Jó, nagyon szépen köszönöm, és egyeztetünk, és terefere továbbra. Ismétlődik. Nagyon szépen köszönöm, hogy megint elfogadtad a meghívásomat, és köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt figyel minket. Köszönjük. Sziasztok! Sziasztok! Én is köszönöm.